Szeretettel köszöntök mindenkit. Ócsa városa több mint 750 éves múltra tekint vissza, hiszen már az 1232-es években ez lakott település volt. Ám bár az évszázadok folyamán többször elnéptelenedett, a lakosok mindig vissza-vissza is költöztek. Jelenleg több mint 9000-en lakunk a településen. Mindenkit nagy szeretettel várunk, hiszen számosan látnivalóval rendelkezünk, amit érdemes megtekinteni akár egy félnapos kirándulás keretében, legyen az a mögöttem levő műemléktemplom, az Ágasház, a Tájház, a Madárvárta, vagy a szintén kuriózumnak számító Öreghegyi Pincesor. Én arra biztatok mindenkit, aki megnézi ezt a kisfilmet, hogy jöjjön hozzánk, nagyon szívesen várjuk őket. A 3000 hektáron elterülő Ócsai Tájvédelmi Körzet a Duna-Ipoly Nemzeti Park legdélebbi része, melyet a láprétek és láperdők csodálatos növény- és állatvilágának megőrzése érdekében hoztak létre. Ezek a lápmedencék az Ős-Duna medrében kialakult kőkorszaki lápmaradványai. A sajátos környezeti feltételek következtében egy nagyon érdekes, mozaikos vegetáció alakult ki egyedi, gazdag és igen látványos élővilággal. A 20. század első felében tőzeg- és kavicsbányászat folyt a területen, mely maradandó károkat okozott a lápvidék ökológiájában. Az eredeti állapot visszaállítása érdekében nagyszabású rekonstrukciós munka folyik, melynek keretében a terület megtisztításán túl őshonos növényeket telepítenek vissza, vízlefolyást akadályozó földmunkákat végeznek, és nyílt vízfelületeket létrehozva igyekeznek helyreállítani a mozaikos vegetációt. A természetjárók örömére 2 tanösvény is található a területen. A selyemréti, mely mindenki számára szabadon látogatható, és a Túrján, melyet csak szakvezetővel fedezhetnek fel az érdeklődők. Itt található a Madárvárta is, mely a hazai és nemzetközi madártani kutató tevékenységet folytatók egyik képzési helye. A sokrétű és összetett kutatások az európai madárállományok védelme érdekében történnek. A közel 200 önkéntes tagot számláló Ócsai Madárvárta Egyesület nyitott, a csoporthoz bárki csatlakozhat. A munkavezetői elismert kutatók, tanárok, a szakmai hátteret az ELTE oktatói biztosítják. A kutatás legfontosabb és talán legszórakoztatóbb része az énekes madarak gyűrűzése, melynek során rengeteg fontos adatot vesznek fel a megszeppent kis szárnyasokról. Az elmúlt 3 évtized során több mint 300 000 madarat gyűrűztek meg Ócsán. A kutatómunkába bekapcsolódó kis természetbúvárok a madarakkal találkozva életre szóló élményekkel gazdagodhatnak. Piros papucs az ágy alatt, jaj, de réges-régen nem láttalak. Rózsám, add ide a csókos szádat, meghalok utánad. Nincs szebb az ócsai lánynál, vékony karcsú derekánál, mert az olyan vékony, mint a nátszál, maga jár a legény után. Maga mondja a legénynek, hely, de jó leszek majd feleségnek. Jól van, barna kislány, én nem bánom, csak az anyád ne sajnáljon. Jól van, barna kislány, én nem bánom, csak az anyád ne sajnáljon. Ócsa legpatinásabb és egyben legromantikusabb része az Öregfalu. A református templomot övező telkeken sorakozó kicsiny parasztházak közül nem egy több száz évvel ezelőtt épült.
Az 1980-ban megnyílt tájház több épülete néprajzi és történeti jelentősége miatt egyedi védelem alatt áll. A 4 kiállításnak otthont adó ágasházat, mely nevét a falon kívül álló, a Szelemen gerendát tartó ágasfáról kapta, a lakosság adományaiból újították fel. A kis házakat, portákat és gazdasági épületeket, valamint a korabeli használati és dísztárgyakat féltő gonddal őrzik, ápolják. A látogatók így pontos betekintést kapnak a kor jellegzetes alföldi építészetének sajátosságaiba, az akkori emberek mindennapjaiba. Ócsa kétségkívül legnagyobb látványossága, mind méretét, mind jelentőségét tekintve a 13. században épült román stílusú református műemlékbazilika. A boldogságos Szűz Mária tiszteletére szentelt monumentális templom építésének pontos dátumát homály fedi. De egy 1234-ből származó írás már említést tesz a létezéséről. A templomba lépve egy időutazás résztvevőjének érezhetjük magunkat. Egy szempillantás alatt a középkorba csöppenünk. A sok évszázados ódonfalak között nyugalmas csend és félhomály honol. Itt kizárhatjuk a nyüzsgő külvilág zaját, tökéletes helyszínt találhatunk némi áhítatos elmélkedéshez, vagy ámulva gyönyörködhetünk Szent Miklós és Szent György képmásának fürkész tekintetétől követve, a Mária megkoronázását, az utolsó ítéletet, vagy a Szent László legendáját ábrázoló csodálatos, eredeti Árpád-kori freskókban. A gondos és értő restaurációnak köszönhetően régi szépségében tündöklő, Európa Nostra-díjas fenséges épület rég letűnt korok nyomait is magán viseli. A bejárat melletti köveken például vésésszerű bemélyedések láthatók, melyeket a legenda szerint a kardjukat élesítő tatárok okoztak. A történet valóságtartalmáról persze csak maguk az ódonkövek tudnának tanúbizonyságot tenni.
Ócsa közösségi és kulturális élete pezsgő és sokszínű. A több mint 3 évtizedes hagyományokkal büszkélkedő ócsai kulturális napok és a városi vigasságok szédítő forgatagában mindenki találhat kedvére való szórakozási, kikapcsolódási lehetőséget. A rendezvényekre szeretettel várnak mindenkit. Jaj, de jó bor ez a fehér ócsai bor, nem is terem ilyet minden csipkebokor. Csak a szőlőtőke görbe fája, tölts még egyet, jó barátom, igyunk rája. Csak a szőlőtőke görbe fája, tölts még egyet, jó barátom, igyunk rája. Életemben de sok jó bort eltemettem, de még ilyet bizony Isten nem ízleltem. Gyógyszer a bor, sok az ember nyavajája, tölts még egyet, jó barátom, igyunk rája. Magyar nóta van az ócsai borban, tartja a helyi mondás. És valóban. Az Öreghegyi pincesoron található boros pincék a magyar népi építészet egyedülálló különlegességei. A több mint 100 egyaránt nyugati tájolású épület mindegyikét a lösztalajba vájták. Nyeregtetejüket náddal fedték be az úgynevezett kontyos módszerrel. A szűk lejáratok több ágú pincébe vezetnek. A pincékben a lösztalajnak hála egész évben ideális 8 fok körüli hőmérsékleten érlelődhet a bor, melyet szervezett kirándulások keretében természetesen bárki bármikor megkóstolhat. Bár az öreghegyi tőkék nektárja ezidáig nem tett szert világhírnévre, az egyes források szerint immár 400 éves múltra visszatekintő ócsai szőlőművelés során bőven került és kerül ma is jóféle itóka az ünnepi asztalra, az aratóbálba vagy az áldozókehelybe. Megkapó látvány, ahogy a kis pincék szétterjesztik kontyos nádfedeleiket a föld fölé, mintha féltőn óvnák annak mélyben rejlő titkait, a lenyugvó nap kíváncsi tekintete elől. Utunk végére értünk. Mindenkit vár és visszavár sokszínű látnivalóival, építészeti és néprajzi értékeivel, természeti csodáival és pezsgő közösségi életével, a magyar Alföld eme kedves gyöngyszeme, Ócsa.